majd számol. Ja, akkor jó. Most nem vagyok benne biztos, hogy az előbb hogy volt. Az jó, megy. Azóta megy. Ó, hogy tolja a pörseket Jaj. Még a kesztyűt elő tudom gyorsan. Ott van táskába. Melyik első része? Ebbe. Oh. Hát még ott nem tartunk. Hát azért csak felveszed, nem? Majd amikor már kifeküdt. Jó, ide rakom az aksira. Az előbbi videókezdés lehet akkor kinyomtam véletlen, vagy szarul indítottam. A lényeg az most van amúgy is. Nézd meg, nem láttunk halat, erre egy beúszott, azt ott a kapás. Ezt mondtam neked, hogy van, amikor jön sok, amikor egy jön, az normális. Viszem a többihez. Kibillantsam a motrot? Nem kell. Megbírom kerülni. Jó. Remélem megdől a 180 centi. Ez most esélyes. Igen. Mert a 30 kilót már biztos elhagytad fárasztás időbe. Aj, de jó, hát ezért jöttünk. Kutyáknak szoktam mondani, ezért jöttünk. Igen, ezért jöttünk. Hát nem ez az, ezért jöttünk. Itt rakjak rendet? Kell egyelőre még. Majd akkor ráérünk, amikor kiderül, hogy merre megy. Hát ide bedobáltam a botokat. Tudsz közé lépni? Ha kell, persze. Nem akarok előre menni. Remélem van tárhelyed. Mert ezzel a videóval tele lesz. Mindig nem engedett sok pörsöt, csak az apraját engedi. Hát ez 50-es most már. Ez több lesz. Ugye? Több lesz. 2 méter fölött lesz. Ott van, ott. Oh, Uramisten! Nincs 50. Aj, de szép vagy, öcsém. Itt van most az aksimon a kesztyű. Kell segítség, vagy megoldom? Megoldom. Ja. Itt fordul. Van ott még erő. Szerintem a 180 adattól még megdől. Reméljük. Hát ez nagyon szép. A táskádat rakdalni, mert összepapnyozzuk. Nem baj. De szerintem Ezt? meglátom, hogy pont ide húzik. Akkor ide berakom. Bassza meg. Figyelj, így jó. Hát, hogy ide nem húzik. Nézd meg, csak a motorhoz akar menni. Tudja, hogy ott a szabadság. Gyere, kicsike. Meg kell nézni a csónakot belőle. Kitől a felkapott?
Gratula! Azt a mindenit. Ez benn van. Na, hát én nem vagyok jó operatőr. Csinálok én itt mindent. Hát figyelj. Nagyon szép, egészséges. Közel 2 méteres hal. Az több lesz. Na jó. Hát akkor vigyük partig. Hát de jó, hogy jöttünk.